Azért gyűltünk ma össze, hogy kultúránkat, örökségünket együtt ünnepelhessük. Hatalmas öröm számomra, hogy több mint 36 településről itt vagyunk ezen a ma esti rendezvényen. Ünnepeljük a magyar életet. Mert ki ünnepelje meg a magyar életet, ha mi nem? Ha nem mi ünnepeljük meg, hogy van csángó magyar élet. Mikor leány voltam, Jánidász anyámnál, szabad madar voltam. Ez a kultúra, amit mi örököltünk, ez egy érték. Ezzel nekünk büszkélkedni kell. Magyarul beszélnek, magyarul énekelnek, és hála Istennek, immáron magyarul is imádkozhatnak. Akarsz eljúszak egy ábről, csak elméltó szeretetről. Akarsz eljúszak egy ábről, csak elméltó